szertartások, azok megvannak az életével egyébként, az ilyen típusú szertartások, mint reggeli, vacsora, vagy egyszerűen egy olyan életmód mellett? Megvannak, amikhez ragaszkodom, szóval reggeli kávékszalt, hogy otthon, én nem tudok úgy elmenni otthonról, hogy nem reggeliztem például. Nagyon sok ismerősöm, kollégám, barátom van, aki napközben kezd el valamit tenni. Nekem az hát mindig is úgy volt az életem, hogy nagyon rövid ideig volt, hogy időre kell bemenni egy stúdióba. Én ezért próbáltam mindig úgy irányítani, ami például Kanadában is megdöbbentek, amikor 2 év után én önállósítottam magam, mert akikkel volt az első szerződésem, és akkor azt mondtam, nem érzed jól magad? De mondtam, hogy én nem szeretek, hogy miért kell nekem 9-re bejönni, és majdnem 1 órát törtök a highway-n, és szeretnék jönni 10-re, amikor már üres a highway. Azt mondta, Ferenc, hiába van neked egy Oscar-díjat, ha neked megengedem, hogy 10-re gyere, akkor holnap a Joe, a Michael, mindenki elém áll, és ő is 11-re akar jönni, a másik fél 12-re, azt mondja, légy szíves, gyere be 9-re. Ez most azért nagyon érdekes, most bocsánat, mert itt Magyarországon azt gondolják, hogy Amerika az egy szabad, vagy Kanada egy szabad állam, egy szabad ország, és ott tulajdonképpen mindenki azt csinál, amit akar, és kolbászból van a kerítés. Akkor nem, ezek profik, szerint... amit én, nekem az volt a legnehezebb az első időszakban, hogy fenékkel ott maradjak 8 órán keresztül a székemen. Mert itt a Pannonia Filmstúdióban, ha bejött a Gulyás Buda barátom, és azt mondta, hogy figyelj, menjünk el teniszezni a rádió TV pályára, és délig vagy délután 2-ig is szemrebenés nélkül teniszeztünk. Szóval egyszerűen nem volt egy kötött munkaidőnk. És én meg voltam győződve, hogy ez ott kint ugyanilyen lazán történik. És 9-re bemegy mindenki, és 5 órakor elmegy mindenki haza. És van 1 órás ilyen lunchtime, és az 1 órát betartja, az mindenki visszamegy a munkahelyére és dolgozik tovább. Tehát ezek olyan, mint a profi sportolók. Tehát, hogy aláírt egy szerződést ennél a cégnél, és azért a cégéről akkor mindent elkövet és megcsinálja. Tehát azért említettem ezt a bizonyos dolgot, hogy én később akartam bejárni, és akkor este is később mentem volna haza, és akkor nincsen forgalom. De egyébként az elvégzett munka az ugyanannyi tulajdonképpen. Én azt is megértem, ugye, amit ön gondolt ilyen szempontból, mert hát, most valljuk meg egész őszintén, amit 8 órába el lehet végezni, vagy 10-be, azt el lehetne 6-ba is végezni, ha az ember olyan hihetetlen elánnal dolgozna, igen, és olyan tempóba dolgozna. Csak egyről feledkezik meg mindenki, hogy az a fajta tevékenység, amit ön csinál, az egy alkotó tevékenység. És amikor lehet, hogy éppen úgy ül, és csak néz ki üveges szemmel az ablakon, és azt mondja, hogy mi a csodát csinál ez a pasi, akkor éppen valami ötletbe fog villanni. Hogyan jönnek elő az ötletei? Hát hogyan jönnek az ötletek? Erre is tudok rögtön egy példát mondani, hogy ezt is kint tapasztaltam meg például. Nekem mindig zenehallgatás kell hozzá, meg hiába adtak nekem 5 napot egy prezentációra, és jobban szerettem, ha csak 2 nap volt, vagy 1 nap, mert mindig az, ami elsőre kijön az emberből, az a jó. Uh-huh. Utána csak el tudja rontani. De erre volt egy nagyon jó precedens nekem a stúdiómban, amikor már saját stúdióm volt. Volt egy lengyel grafikus fiú, aki nálunk dolgozott, nem profi rajzfilmes volt, grafikus volt, de zseniális érzéke volt egy dizájnokat, prezentációkat készíteni, és voltak kanadai kollégák is. És ez a lengyel gyerek, ez mindig kért egy üveg fehérbort, és ott iszogatott, és volt 3 napunk egy prezentációra. És a többiek dühöngtek, hogy ez nem dolgozott. Uh-huh. Össze-vissza firkálgatott minden, és a végül, amit dizájnt beadtunk, mindig az ő dizájnjával nyertünk. Uh-huh. És akkor mondtam nekik, de hát értsétek meg, ez így működik. Ők hiába voltak szorgalmasak, és termeltek nekem, és akkor amit őtőle beadtunk, az mégis működött. Mert ő mindig megvárta azt. Mindenféle pótcselekvéseket csinált a fickó, és akkor azt beadtuk, és akkor nyertünk. És erre volt egy nagyon jó példa, hogy ezt a Coca-Colának csináltunk pályázati prezentációt. Az árdirektor kijelentette, hogy ha majd azt fogom mondani nektek, hogy wow, akkor jó a dizájn. Ezt beadtunk vagy 3 dizájnt, egyikre sem mondta, hogy wow. És akkor mondtam, hogy több időt nem töltünk vele, eltelt egy hét, mondtam, ezt felejtsük el, megköszönjük neki, és nem pályázunk tovább, fölösleges, nincs wow. És akkor ez a lengyel gyerek, az Andrej, ezekre a kis stickerökre, amit így üzeneteket írunk és fölragasztunk, a dühébe oda még rajzolgatott ilyen figurákat, és össze-vissza így ragaszgatott az asztalra. Mert dühöngött, hogy hát miért nem felejtünk meg. És
akkor mondta neki, hogy figyelj ide, te ezek olyan jó rajzok. Ráraktuk egy papírra, ráragasztottam ezeket, beszkenneltük, és elküldtük a pasinak. És egyszer csak szól a telefon, azt mondja, ne csináld a helyzetet, ez olyan, mintha most cikiznénk is. Ne törődj vele, figyelj, miért ne? Hát minket bosszantott most, mi is bosszantjuk egy kicsit. Szól a telefon, wow! És akkor döbbentünk el, úgy kitoltunk magunkat, mert így kérte az egész filmet, hogy ezt a reklámfilmet, hogy így csináljuk meg ilyen kis stickereket. Ha majd belegebettünk, mert nagyon nem egy nagy lapra rajzoltunk, hanem még akkor még árnyékot is kért alá, mint hogy, és egy remek dolog sült ki az egészből. Szóval... A gyerekeknek az első élmény, amivel találkoznak tulajdonképpen a képernyőn vagy a mozivásznon, attól függ, hogy melyik időszakról beszélünk, az a rajz és a rajzfilm. Én magam, aki nem rendelkezem túl jó rajzkészséggel, is próbálkoztam, hiszen ugye vannak ilyen kis segédanyagok, amikor megpróbálunk egy-egy mozgásfigurát lerajzolni. A valóság azt gondolom egészen máshogy néz ki. De ha valami elképesztő, hogy mit változott technikába, fejlettségbe az elmúlt, hát azt mondom, hogy 50 évben, hiszen azért a Disney rajzfilmek azok már nagyon-nagyon régóta az élmezőnyben a csúcsminőséget produkálták, de tulajdonképpen ez egy nagyon-nagyon hosszú folyamat. Melyek voltak, és ez most egy kicsit szakma, azok a mérföldkövek, mondjuk a rajzfilm, és aztán ott az animáció gyártásába, amik úgy meghatározóak voltak. Ez egy kis ismeretterjesztés lehet így hirtelenjében. Hát igen, mert ez az új generáció szerintem nem is tud róla, mert ennek egy olyan történelme van az lényegben az animációnak, amit a Disney kitaláltak, és ez lényegben 60-80 évig ez működött. Tehát, és jól. És jól működött, és hát elég költséges volt. És megvolt a kötöttsége az egésznek. Tehát mi is még úgy tanultuk a stúdióban a technológiát, mert nem voltak még ilyen special iskolák Magyarországon. Tehát mi is én 68-ban, amikor bekerültem a Pannonia Filmstúdióba, akkor végigjártuk a ranglétát, tehát minket odaraktak az operatőr mellé, hogy nézzük meg egyáltalán mi az, hogy kamera, 35-ös kamera, hogy működik, hogy veszik föl a filmet. Akkor elküldtek minket kifesteni, akkor elküldtek fázist rajzolni, kulcsrajzolás, akkor elkezdhetünk animálni, hogy kiben meddig volt meg az ambíció, ki hol akart megállni. Ez tényleg tőle függött. És amikor már valaki animátor volt, és jól teljesített, tehát jó érzéke volt hozzá, tehát felfigyeltek rá a rendezők, akkor kapott lehetőséget, hogy csinálhatott egy egyperces filmet. Én emlékszem, nekünk Nepp Jóska húzta ki a fiókot, és ott nekünk voltak ilyen egyperces ötlete, és lehetett választani. És megcsináltuk, és a világot meg akartuk benne váltani. 6 kapott ilyen lehetőséget. És amikor ez elkészült, utána lehetett már beadni egyedi tervet, és a művészeti tanács előtt, ha megfelelt valaki, akkor lehetett esetleg egy önálló rendezői feladata. Tehát végigmentünk, és ezek ilyen 15 éves folyamatok voltak. Ez volt akkor? Ez volt akkor. Na most, de kötve volt, hogy kellett laboratórium, kellett nyersanyag. Tehát ez egy stúdióban lehetett csak elkövetni egy rajzfilmet. Tehát nem tudta valaki ezt otthon megcsinálni, mert nem volt nyersanyag, csak Kodak nyersanyag volt, laboratórium, hangstúdió, hangfelvétel. Tehát egy amatőr nagyon-nagyon nehezen tudott valamit megcsinálni. Ehhez képest ma úgy megváltozott ez az egész technológia, hogy lényegében egy szobában, akár itt meg tudok csinálni egy filmet, ha van egy komputerem, és egy internetvonalam, és mindent meg tudok csinálni, úgyhogy akár egy Digit Bétára kiírva, vagy egy Winchesteren odaadom, és adásba tudják az anyagot közvetíteni. Régen filmszalagon vittünk mindent. Ha már nagyon-nagyon jó kapcsolatunk, akkor volt VHS szalagon, és akkor kellett keresnem, hogy van videód, van tévéd, és akkor tudtam valamit megmutatni magunkról. Ma egy iPad-en az egész életem rajta van, az összes munkám, és egy repülőtéren, egy kávézóba, akár a Nevada közepén meg tudom valakinek mutatni, hogy nézd, ezt csináltam, érdekel, nem érdekel. Szóval ez valami hihetetlenül megváltozott ez a technológia. Sajnos, amit én észlelek, hogy ebben most egy nagyon-nagyon nagy elcsúszás van, tehát hogy nem tudtuk úgy követni. Mert először volt kb. 15 évvel ezelőtt, hogy megszűnt a 35-ös kamera. Tehát, hogy filmre csinálni. Igen. Hanem ugyanúgy rajzoltunk még papíron,
ugyanúgy nem kamerával vettük fel, hanem beszkennelték, akkor már kiestek a kifestők, mert már a komputerbe festették ki. Tehát csak hogy el tudja képzelni a néző. A Pannonier Filmstúdióban voltunk 400-an vagy 420-an, abban 80 vagy 90 kifestőhölgy volt. Ma ugyanezt a munkát 6 megcsinálja komputeren. Tehát ez volt az első ilyen revolution abban a szakmában, hogy beszkenneltük, és komputerbe lett kifestve, komputerbe lett összerakva. Tehát a kamerán, 35-ös kameránál nekem 4 rétegnél tovább nem gondolkodhatott az ember, hanem mindent össze kellett rajzolni utána, mert nem volt átlátszó a celluloid. Celluloid lemezekre rajzoltunk. Igen. Komputernél 100 réteg is lehet, tehát nincs határ. És ez volt az első, ezt még tudta követni Kelet-Európa is. Mindenki tudta követni. Megdöbbenve figyeltük akkor, de ezt még lehetett követni. A második fordulat ott jött, hogy egy karaktert rajzolunk meg, és már nem papíron animáljuk le a jelenetet, hanem ezt a bizonyos karaktert, mint a 3D-be, de ez még csak 2D, becsontozzuk, tehát az ujjait, tehát minden mozog, a karja, a könyöke, és ezt beszkenneljük. Egy karaktert kell megrajzolni, kell kiszínezni, beszkenneljük, és az animátor nem papíron rajzolja meg azokba a pózokba a karaktert, amiben régen is megterveztük, hogy így fölnyúl és fönt van a keze, hanem beállítja ezt a pózt, és a gép szépen befázisolja. Tehát nem kell, most már fázisrajzoló sem. Tehát kiestek a kifestők, kiesnek a fázisrajzolók, és kiesnek azok az animátorok, akik ezt képtelenek megtanulni gépben gondolkodni. Tehát így a monitort bámulja az animátor, és ott állít be minden pozíciót. Most az én generációm ezt mélységesen elutasította, és hát nem akart vele azonosulni. A másik probléma ott keletkezett, hogy ez kell egy infrastruktúra. Tehát egy bizonyos pénzt kell mögé rakni. Papírt venni, rajzasztalt sokkal egyszerűbb volt, olcsóbb, és kiképezni az embereket, mint hogy megvenni az infrastruktúrát, megvenni a programokat. Ma már nincs szoftverrendőrség, hogy kijönnek, hogy megnézik a stúdióban, hogy mi megvett program, vagy mi nem megvett program, hanem kész vagyok a filmmel, és a televíziós társaságnak át akarom adni, hogy ők ezt be fogják mutatni, vagy vetítik. Különböző társaságok kérik a regisztrációs numbert. Nem tudom bediktálni, hogy hanyadikán, hány órakor vettem. Azt mondják, bocsánat, nem tudjuk így vetíteni, mert nincsenek meg a programok. Akkor biztos föltörtél egy programot, biztos hamis programokat csináltad. Zseniálisan ezt kitalálták, ezt a védettséget. Na most a legnagyobb problémánk most jelenleg... Ez Magyarországon vagy külföldön? Ez mindenütt így működik. Tehát Nyugat-Európában, Kanadában és minden. Tehát meg kell vennem a programokat, regisztrálni kell, mert egy szakember odaül, megnéz egy filmet, azt mondja, ez kell 6 program. Hol vannak a regisztrációs numberek? Hát nekem egy van. Hát akkor te egy varázsló vagy, hogy te egyből meg tudtad csinálni. Ez az egyik. A másik probléma az, hogy India, Korea, Kína, ott ilyen gazdagabb emberek fogták és beraktak pénzt az infrastruktúrába, a programokba, és a legjobb animátorokat meghívták. Fizetett $10,000 neki egy hónapra, hogy ott tanította ezeket a fiatal versenyzőket. Mindenki happy volt, tehát $10,000 persze, hogy elmegy mindenki, de arra nem gondolt, hogy majd otthon nem lesz munka. És olyan olcsón tud előállítani egy produkciót, tehát ezekkel a programokkal készült produkcióknál most limitálva van az árrés. Tehát régen én tudtam variálni, mert ilyen munkaigényes, olyan munka, ilyen technológia, olyan ennyi részlet van rajta, tehát több pénzt tudtam kérni egy produkcióért, mint egy másik stúdió. Tehát szabad áras volt minden. Igen. Most ezzel az új technológián megvan, hogy mit lehet elérni a maximum. Tehát azt mondják, hogy $2,000-tól $3,000-ig. Nem kérhetek 3,500-öt, mert New Yorkban is ennyit kérnek, mindent ennyit fizetnek érte. Igen ám, de a probléma ott van, hogy itt nagyon magas a rezsi. Tehát én elvállalok egy nyugati produkciót, idehoznám, de nem tudom legyártani, mert az indiai egy magyar animátornak a pénzéért 4 indiai tud foglalkoztatni. Tehát és itt se kapnak sokat. Hát persze, de boldogok vele. Igen. Na most én nem tudom ezt itthon megcsinálni, mert nem tudom abból a pénzből legyártani. Nincs meg az infrastruktúrám, nincsenek meg a programjaim, tehát mire mindent megveszek, és olyan drága a munkabér, tehát olyan drágán élnek itt az emberek, meg hát akkor a rezsi, hogy nem tudok vele versenyezni. Tehát minden ilyen bérmunkát ezek
elvisznek előlünk. Tehát ami régen az erénye volt Kelet-Európának, akár Lengyelországnak, Románia, Magyarország, cseheknek, rengeteg bérmunka készült itt, Magyarországon is, hát rengeteg, a Hugo, a vízilótok, tehát még a Mr. Bean is itt készült, tehát volt bérmunka. Ma nem tudom idehozni a bérmunkát, mert az indiai profitot csinál belőle. Az első sorozatban már profitot tud csinálni, és visszatermelte az infrastruktúrát. Tehát egy ilyen nagyon-nagyon-nagyon kettős világ van, és hát itt kiképezni az embereket, tehát ehhez is kellenek professzionális iskolák. És nem elég, hogy kiképzem, hol van utána a munka. Idehozok egy munkát, mi van utána? Tehát állandóan volt ilyen jogfolytonosság ennek az egész életnek itt. Tehát nekünk csak a nehéz volt bekerülni a Pannon Filmstúdióba. Bekerültem, tényleg azt tudtam mondani, hogy nagyon ostobának kellett lenni, hogy nem onnan mentem volna a nyugdíjba. Tehát ez régen így működött. De én úgy tudom, még a Mafilm is, az összes filmstúdiók így működtek, csak nehéz volt bekerülni. Ha már valaki bekerült, akkor azt mondta, itt minden rendben van. Nagyon sok felé el lehetne kanyarítani most a beszélgetést, de egy picit most megmaradunk ennél a témánál, hogy ugye Magyarország egy nagyon jó helyzetből végül is egy alárendelt helyzetbe került ugye a külfölddel szemben, és hogy gyakorlatilag az a korosztály, amelyik a rajzkészségével és az agyával világhírnevet szerzett magának, az most hátrányban van nagyon-nagyon sok szempontból. Egyáltalán most azt mondom, hogy ezeknek a fiatal gyerekeknek, akik az animációs filmeket gyártják, van rajzkészségük? Vagy a gép mindent megcsinál helyettük? Hát mert én szerintem, bocsánat, még a gondolat elejére, hát tulajdonképpen onnan indul az ember, hogy jól rajzol. Hát gondolom ön is már gyerekkorában lehetett látni, hogy ott van az a készség, ami miatt aztán oda kerülhetett a Pannóniába. Hát megmondom őszintén, ezek vannak olyan tehetségesek, mint mi. Szerintem még tehetségesebbek. Tehát rajzolni is tudnak? Rajzolni tudnak, és az egész vizuális... Kell hozzá, hogy tudjanak egyáltalán rajzolni? Kell, mert én csinálok egy ilyen animációs kurzust a Budai Rajziskolában, és oda jön 13 éves gyerektől 40 évesig is, szóval teljesen nyitott, és megdöbbenek, hogy milyen tehetséges fiatalok vannak, és elképedek, hogy én 2 év után nem tudtam ilyen animációt csinálni, mint amit ezek csinálnak, mert egy olyan más vizuális látóképességük van ettől az egész internetezéstől, mert lényegében ma csak kell egy notebook, komputer, azon van egy program, egy ilyen pencil-test program, ami fut, és egy webkamerát, amivel ők társalognak egymással, azt fölrakjuk, és amit rajzolt, rögtön fölvesszük, és rögtön visszanézi. Hát amikor mi kezdtünk rajzolni, 3-4 napba telt, mire előhívták a filmszalagot, megnéztük a vágószín, és azt mondta, te jó ég, ez rossz. És akkor kezdem javítani. Ez rögtön kijavítja, mert ahogy fölvette, és megnyomja a repeatet, és vissza tudja nézni, és azt mondja, ez a hiba, rögtön javítom. Tehát ott a kurzuson, tehát ő este haza tudja vinni egy ilyen kis MP3-on bármin, és meg tudja mutatni a szüleinek, hogy mit csinált. Vagy fölveszi a telefonjával onnan a Pencil Test notebooknak a képernyőjéről, és meg tudja mutatni, és hangot tud alátenni, és zenét tud alátenni. Volt nyáron is egy ilyen tehetségkutató, ilyen gimnáziumokból hoztak olyan gyerekeket, akik soha életükben rajzfilmet nem csináltak. 15 órát kaptam, hogy az alatt mit lehet kihozni ezekből a gyerekekből. Meg tudom mutatni az anyagot, hogy döbbenetes. Bejöttek, meglátták a plexilapot alatt egy ilyen autószerelő lámpát, és a kilukasztott rajzlapokat, és azt mit kell csinálnunk. Hát olyan filmeket csináltak, önálló, az ötleteiket végigrajzolták, utána fölvettük, és utána fölteszi a Facebookra, fölteszi a YouTube-ra. Szóval valami döbbenetes, hogy én akkor megcsináltam egy filmet, és hol a tévé levetítette, és vagy fesztiválon megmutattam. És talán még egy tévécsenőr 2-3-szor levetítette. Hány emberhez jutott el? Ezek, amit ma csináltak, holnapra azt mondja, 1500 ember látta. Szóval valami félelmetes, és olyan ötleteket is. Tehát ugyanúgy hagyományosan megtanítom őket animálni. Tehát ez nem animációs programokkal csinálják, ők fázisrajzolnak, egy vonallal, egy rétegbe. Szóval elképesztő. Ma megy felvételére a Momére egy gyerek, és lényegében animációt visz DVD-n. Hát mit vittünk mi oda? Hát mind a bambákot ültünk, és fogalmunk nem volt az első évben, hogy fog ez megmozdulni lényegében ez a karakter. Most lényegében azt lehetne mondani,
Hát fantasztikus, mekkorát fejlődött a világ, és ez zseniális. Hát micsoda szerencsések. Szerencsések? Nem szeretnék a bőrükben lenni, megmondom őszintén, mert most hova tovább, hogy fognak ezek folyamatosan dolgozni. Mert akármilyen nehézségeink voltak nekünk akkoriban, mert azért én is, mikor beadtam egy légynek az ötletét, hát azért volt egy művészeti tanács, és ott megkérdezték tőlem, hogy ki az a légy, és ki az, aki kergeti. Ez volt az egyik. Na most ez eltartott 1,5 évig, mire én meg tudtam ezt magyarázni. Mert megmondom őszintén, olyanokat mondtak, amikre én nem is gondoltam. De igazuk volt? Hát az ő szempontjukból igen. És az ön szempontjából? Mert akkoriban a kelet-európai filmekre azért voltak kíváncsiak, hogy mi az üzenet. Mert mindenki valamit akart üzenni ezekre a nyugati fesztiválokra. És ezért volt egy ilyen félelem, egy ilyen tartás, hogy nagyon megvizsgálták, hogy mit akar ez a fickó mondani ezzel a filmmel. De ha meg tudtam magyarázni, hogy ki a légy és ki az, aki kergeti, akkor megvolt rá a pénz, hogy megcsináltuk a filmet. Tehát el tudtam készíteni. Ma nem kérdezik meg, hogy ki az a légy és ki az, aki kergeti, de képtelen vagyok összeszedni rá a pénzt. Tehát ez egy óriási különbség. Tehát akkor valaki megtanulta ezeket a játékszabályokat, meg megtanult ebbe közlekedni ebbe a dologba, akkor azért én nem megcsináltam a legyet, a gravitációt, ahol mondott, tehát aki szívós volt, és kidobták, visszament, újra átírta, átrajzolta a storyboardot, azért az oda jutott, és hát azért lényegében ki gondolta akkor, hogy Magyarországról lehet nyerni egy Oscar-díjat. Mert akkor is azt mondta, hogy esélytelenek vagyunk. Hát miért csak az amerikaiak, meg csak ezek a nagy nyugati stúdiók nyerhetnek? Nem igaz. Mert és nekünk nem állt mögöttünk semmiféle ilyen advertising csoport, hogy ad el minket. Egyébként tényleg ez egy döbbenetes dolog, hogy a 80-as években Magyarországról Oscar-díjat lehet nyerni. Valamikor is álmodott róla? Nem vagy én. Eszébe jutott? Nem én. Amikor kidobták az ablakon, és azt mondták, hogy 1,5 év múlva jöjjön vissza. Nem, megmondom őszintén, kész volt a film, még akkor is csak egy ilyen zárt körű vetítés volt, tehát mint tudom, a nagykeverővel, a B-vetítőben a szakma előtt levetítettük. De senki nem tudta ezt. Tudták, hogy valami olyan, amit eddig még nem, mert háttéranimációt senki nem csinált előtte, és utána se készített senki. Tehát tudták, hogy valami extravagáns, mert hogy ez a film elkészült, azért azt meg kell említenem, hogy én ezt a Hankis Elemérnek köszönhetem, mert ő volt egy ilyen központi dramaturg a stúdióban, tehát ő volt a súgó, tehát hogyha az Elemérnek valami tetszett, és ő pártolta, és az végigment, nagyon jó szeme volt hozzá, nagyon jó tanácsokat tudott adni, és ő ezért a filmért kitartott. Ő nem tudta, hogy ebből mit lehet majd elérni, de azt mondta, hogy ez valami olyan újszerű, mert volt itt vita a végén, hogy most beszúrják a gyűjteménydobozba, és repüljön ki az ablakon, csak akkor is csináljuk meg. Szóval ő nagyon-nagyon pártolta ezt a filmet. És mi ott a vetítőben látta a szakma, de nem tudtuk mi ezt behatárolni, hogy mi ez. És akkor meghívták az Ottawai Filmfesztiválra, és akkor én arra kiutaztam, még saját költségemmel, vagy 2 évig csináltuk ezt a filmet, 2 kolléganőmmel, és kimentem, és ott egy ilyen nagy fesztiválháléba vetítettek, ott 2500 ember ült, és óriási vászon, és ott leültetik az embert az első sorba, akiknek aznap van a filmjük, és a végén lemegy a film, akkor föl kell állni, egy ilyen spotlight-ra rávilágítanak, és akkor vagy kifütyülik, vagy megtapsolják, vagy valami, egy elég izgalmas dolog. És elkezdődött a film, és elkezdtek ordítani, fütyülni, és én meg voltam győződve, hogy ez totál bukás. De ezt csináltuk 2 évig, és ebbe hittem én ennyire, csak nem volt tapasztalatom, nem tudtam, hogy az amerikai fiatalság hogy reagál erre. Tehát ő nekik tetszett. És lement a film, és amikor én fölálltam, mellettem ült a Bill Littlejohn, a Disney utolsó élő animátor, az is készített egy egyedi filmet. Fogalmam nem volt ki a pofa. És az átölelt egy ilyen 2 méteres gladiátor, és magához azt nem örökbe akar fogadni. És aznak annyira tetszett, és akkor esett le nekem a tantusz, hogy lényegében ez valami egészen ez volt más. A wow. Igen, mert ott kategóriában nyert meg a közönségi díját is megkapta. És emlékszem, mikor a kategória díj után a közönség ott is kiverte a balhét, hogy hú, és örjöntek, hogy miért nem ez a fődíjas minden, és akkor a maga zsűri elnöknő mondta, hogy
nyugodjatok meg, még kapott egy díjat. Szóval kénytelen volt ezt kimondani ott, mert és akkor kapta meg a közönség díját még, tehát amit ők választottak, de akkor realizálódott, hogy egyáltalán mit csináltunk. Szóval, hogy ez egy milyen film. Addig nem tudta az ember. És azóta sem volt ilyen típusú film, én Nem, szerintem egyáltalán. Hát miért nem kezdték el koppintani? Azért, mert annyira egyedi volt? Hát annyian azt mondták, hogy ez bolond, aki egy ilyen csinál. Mert megmondom őszintén, mikor nekem az egész ötlet a Pink Floyd Uma Guma lemezén van rajta zörejbe ez. És nekem az adta az ötletet, és utána én lerajzoltam a storyboardot, és ezt vittem a művészeti tanácsra, és vittem a Uma Guma lemezről is ezt a hangeffektet. És mondták, hogy azt sajnos nem lehet használni, mert jogdíjas, hogy csináljuk mi meg. És mi futottunk le Uher Magnóval a vállunkon, tehát minden hanganyagot, a Horváth Andrisékat csináltunk meg. Tehát nem lehetett akkor használni, pedig csak $4000 lett volna körülbelül egy ilyen jogdíj. De mi akkor ezt használjuk. A stúdióvezetés azt mondja, de mégis, és a főcímen ott van egy Pink Floyd. Akkor, és utána csinálta a Pink Floyd a Fal című egész estés filmet, meg minden koncertjén volt vagy félórás animáció, én ezeket a kintlétem alatt tapasztaltam. Hát azért csak bele tudtunk volna involválódni egy-két munkába. Tehát ezek ilyen kis hibák, de hát mit tudtunk mi az egészről, hogy ennek mi az advertisingje, és hogy kell eladni az embernek magát, vagy hogy kell ezeket összerakni. Mert erre is van egy jó példa, amikor én végre kimertem az Oscart átvenni, késve, és ennél a bizonyos Bill Littlejohnnál lakhattam, aki engem ott ölelgetett, és az volt az első kérdés, hogy mi van a bőröndödben. Hát mondom, hát mi lenne a kis smokingom, meg a teniszütöm, meg hát mert tudtam, hogy teniszőrült. És az nem azt kérdezem a bőröndben, hogy még mi van. Semmi más. Azt mondja, hát hol vannak a rajzok? Na milyen rajzok? Hát amit rajzoltál a légyből, a 3600 rajz, mert ezek önálló képek, tehát mindent le kellett rajzolni. Tehát így itt volt a kamera, ennyit mozdult a kamera, ugyanúgy tükröt, lámpát, mindenkit. Tehát ez egy őrült munka volt, mert mindenki ott hagyott, tehát többen kipróbálták ezt rajzolni, de a 5.-6. rajz után azt mondták, hogy ők inkább elmennek, mert ezzel néhány fognak halni. Tehát 2 hölgy tartott ki mellett. Tehát 3 perces film, 2 év munkája. Igen, 2 év munka, és 3600 ilyen önálló kép, amit a falon, mint egy tájkép olyan. És ő azt kérdezte, hol vannak ezek a rajzok. De mondom, miért lenne itt? Hát ez egy ekkora hegyrajz, iszonyú nehéz. Hát azt mondja, csináltunk volna veled egy interjút az Animation magazinban, a Sunset Boulevardon egy galériába. Dedikáltad volna, $50 dedikálsz egy rajzot, eladtuk volna, és a következő filmedre meg lett volna a pénz. Hát hoppá. Tehát így gondolkodott egy amerikai akkor. A Disney minden elkészült filmjéből, utána én kaptam tőle ilyen könyvet, hogy minden originált rajzot a háttérrel összeraknak, bekeretezik, $2500 és $3500 között adják el. Fantasztikus. És akkor nekem átvillant, mi meg a konténerbe kidobták a Gusztáv, Mézga, Bubó, János Vitézből se adták el a rajzokat a hátterekkel együtt. Ezt nem is tudták hol tárolni. Erre senkinek az eszébe nem jutott. És akkor nekem végig azt kattogott az agyamba, hogy jó, gyerünk haza. Gyorsan mentsük a mindent. De hogy hozom ki? Hogy lehet ezt kiküldeni? Hogy lehet ezt kihozni? Hát ez egy iszonyú nagy súly. És akkor az élet, hogy miket produkál. Egész más forgatókönyvet ír, mint mi gondolnánk. Hazajöttem, de akkor ilyen kis szobákban, 4-en ültünk egy szobában, és akkor az volt a szokás, hogy ami rajzok nem keltek, ilyen dobozokba, folyosóra kitettük, mert a szinkron is ott működött a Pannonia Filmstúdióval együtt, és akkor ott mindenki vitte a gyerekeinek óvodába, mindenki elhordta a rajzokat. És itt pont festették a szobát, amíg én távol voltam, és kirakták a dobozokat. Egy doboz maradt meg nekem a légyből rajzokkal, mert többit lényegében elhordták. Tehát nem kidobták, de elhordták. Vajon tudják azok, akik hazavitték? Tisztában vannak megvan, sok mondta utána, belőle, hogy ez milyen értéket képvisel? Hát úgy érték, igen, de mi ebből nem csináltunk semmiféle üzletet. Pedig lehetett, mondjuk akkor a Bill-el én több fesztiválon találkoztam a következő filmjeimmel, és ez mindig cukkolt engem, azt mondja, figyelj, miért nem rajzolod le? Azt mondja, vetíts ki azokat a rajzokat, máshol le, újra. És azt mondja, eladjuk újra. Én mondom, lehet, hogy a Disneynél is van egy ilyen külön részleg, hogy már elfogytak a rajzok, és csinálják, mint hogyha régiek lennének. De ez a merchandising, tehát ez, amiről nekünk fogalmunk nem volt. Tehát azért mondom, nyerhetünk mi
innen Oscar. Tudtuk, hogy kell ezt a ceruzát ráncigálni, meg tehetségesek, csak hogy mit kezdjünk utána az értékeinkkel, hát fogalmunk nem volt. Hogy, hát ez, ugye, amikor átvettem az Oscart utána, a Ralph Bakshival megismerkedtem, az azt mondta, hogy ülj le, szerződtetek a következő filmre. Én rögtön azt kérdeztem, mit kell benne csinálni. Azt mondta, én nem azt kell csinálni, te ne törődjél. Nekem reklámból kell lesz, hogy velem dolgozik a mostani Oscar-díjas nyertes, az én új filmemben részt vesz. Tehát reklámból kellettem volna neki. Én meg állandóan azt kérdezem, mit kell? Szóval akarsz, dolgozol benne, hát hogyha akarsz, de mindenki volt találva, csak akkor emigrálnom kellett volna rögtön, tehát ott kellett volna maradni, mert akkor hozta régen ezt a döntés határozatot, hogy kelet-európai művészek, meg komputer senki nem kapott green cardját. Tehát ez akkor disszidálni kellett volna. És mondtam azért, ezt én nem vállalnám be, mert 2 gyerek itthon van, feleségem, előtte nem mehettem ki csak 2 hónapra rá, hát azért ez egy kicsit ilyen necces. Mondom, ezt nem merem bevállalni. De hogy elintézik meg, nyugodt legyek. Persze, én nagyon nyugodt vagyok. Gondolta ő onnan, hogy ez olyan egyszerű? Hát azok ott ezek az ügyvéd emberkék így gondolták, de én meg voltam győződve arról, hogy hazajövök, és meg tudjuk csinálni a terveinket, mert lényegében én ezt a díjat a 4-es műterem csoportjában nyertem, mert akkor kitalálta a Sarosinszky Miklós, hogy összerakta a fiatal hőbörgő tehetségeket, mert az előttünk lévő generáció, Jankovics, Marcelék, Neppék, Gémesé, hát nem voltak idősek, mi meg nagyon hirtelen jött egy fiatal tehetséges társak, és mi ott dübörögtünk, és ott mi meg akartuk mutatni magunkat. Na most még főleg nyertünk egy Oscar-díjat, és ez a 4-es műterem, a fiatalok műterme, úgy hívták ezt a műtermet, ahol ezt mi elkövettük, és meg voltam győződve, volt egész estés filmtervünk, hogy hát most ezután biztos, mert akkor már készült 4-5 egész estés film a Pannoniába, hát meg tudjuk majd mi ezt csinálni. De sajnos nem sikeredett ez nem jött össze. Ennyi bizalmat akkor nem kaptunk. Egyébként fantasztikus, hogy miken kellett keresztül menni az embernek, és hogy milyen lehetőségeket szalaszthatott el az életébe, de valahogy a forgatókönyv azért úgy helyreáll nagyjából. Az viszont fix, hogy én még igazi Oscar-díj társaságában mondanám, hogy reggeliztem, mert nem reggelizünk, hogyha nyugodtan, hogyha úgy gondolod, vagy úgy gondolja, akkor nyugodtan lehet egy falatot csipegetni. Szóval azért ez csodálatos. Egyébként az, amikor igazából átvetted, és már többször esett szó róla, hogy amikor igazából átvettem, akkor ez olyan nekem, ez az egész, mint amikor egy olimpikon, aki lemaradt a dobogóról, és akkor kiderül, hogy a másik doppingolt, és akkor később veheti át az Oscar-díjat, hát, vagy az olimpiai aranyérmét. Jó példa, ez egy ilyen fura, nagyon fura. Mert ez, én nem is tudom, hogy most hülyén hangzik a kérdés, hogy lehet megélni, de nem verte a fejét a falba, hogy te jó Isten, hát itt az én Oscarom, és akkor nem én? Hát nekem nagyon, mert azt mondtam, és hogy azóta látok közben, mert akkoriban még nem is közvetítette a televízió. Igen. Na most, ha azt nézzük a televízión, én szerintem ebben az egészben a magic az, amíg ott ül az a 3 vagy 5 nominált, és föltépik azt a borítékot. Tehát az biztos, hogy súrolja a heart attack szélét. Az tuti. Az, aki ezt nem vallja be, az szerintem az hazudik. De én tudtam, hogy nominálva vagyok, 2 kanadaival szembe, és azért nem mehettem ki, mert azt mondták itthon, hogy esélytelen vagyok. Közben kiment egy delegáció, mert akkor volt a Bizalom című film is nominálva az idegen nyelvű kategóriába, és vagy 6-an kimentek. Andorra is, az is egy fantasztikus film volt. Egy zseniális film volt. Ők kimentek. Én nem értem, hogy miért nem kaphattam én is egy repülőjegyet. Ilyen ostoba a világ. De én ezt otthon hallottam meg reggel 7 órakor a Szabad Európa rádión, hogy nyertem. Mert akkor volt, hogy a Régent meglőtték, és 4 nappal elmaradt az Oscar ceremónia, és én a Szabad Európát hallgattam, a forgószínpad, és én reggel 7 órakor arra, hát már fönn voltam, hallgattam, és ott bemondta, hogy a Légy nyert. Én egy olyan szívdobogást kaptam, mert akkor született pár hónappal előtte a gyermekünk, és külön aludtak, én külön voltam egy másik szobában,
És bementem, és próbáltam mondani a feleségemnek, hogy mi történt, de ő azt hitte, hogy meghibbantam, hogy erre ébredt ő, és hogy most miről van szó, hogy sikerült, és hogy de nem állt el a szívdobogást. Én azt hittem, hogy ez elvisz engem ott. Aztán megnyugodtam. És a Kossuth Rádió csak délben mondta be. Na most ez egy a legboldogabb ember is voltam, meg a legcsalódottabb. Igen. Mert egy olyantól megfosztottak, amire azt mondtam, hogy nem valószínű, hogy még egyszer igen. az életbe oda tud jutni az ember. És akkor az amerikai követségről kijöttek, és közötték velem egy ilyen diplomata, mert ott laktam a Kuruszlesi úton a Pannonia mögött, a Szélúti kórház alatt, és az Ugligetből kijött ez a puf, és közölte, hogy megőrzik a díjat, és majd átvehetem személyesen, mert csak személyesen igen. lehet átvenni. Mert itt az volt a probléma, hogy a Dóssai elvtárs ezt kétszer igényelte az akadémiától, ha nyer a légy, akkor ő átvehesse, de elutasították. És akkor nekem megvan a hangfelvétel, amikor megy a ceremónia, és a Margot Kidderben mondta, hogy a Fly nyert, de én úti okmányok miatt nem lehetek ott. Taps, vége volt a taps, ment volna tovább a ceremónia, akkor állt föl a Dóssai elvtárs, és megindult, és már ott kellett volna nekem is ülni, és erre mondta Margot Kidder, de azt mondja, mégis itt van. Hát ő nem tudta, hogy én akkor voltam 34 éves, a Dóssai voltam 60 körül, hát ő nem ismerte a szemét, és kiment, átvette, megköszönte, és elment. De ez a Little John engem végig kísértett, mert ez meg akadémiai tag, és az jelentette, hogy ez a Ferenc ennyit nem öregedett meg. Mert ez volt az egésznek a csavarja, hogy én 5 hónappal ezelőtt voltam Los Angelesbe. Mert én az Ottawai Fesztivál után meghívtak engem Amerikába, és akkor lementünk. És hát azért nem értettek, hogy milyen úti okmányok miatt nem lehet ott és azt mondta, hogy ennyit nem öregedett a Ferenc, ez nem a Rófusz Ferenc, ez valaki más. És akkor az újságok címlapján volt másnap reggel, mert ott kiment a rendőrség, és visszavették tőle. Tehát ebből lényegében egy ilyen diplomáciai probléma lett, mert hát akkor igazolni kellett magát, 9 óra eltérés itt a követségek diplomáciai. Tehát ebből egy iszonyatos kalamaika lett, és lényegében hát egy ilyen áldozata lett eznek az egész dolognak, mert én is megmertem szólalni, hogy ez egy ízetlen tréfa volt. Hát, és akkor mindenkitől kértem támogatást, hogy ki tudjak menni. Voltam én a Posgainál, és ő volt a kultúrminiszter. De végül írtam mert nem történt semmi lényeg. Mindenki mindent megígért, de nem történt semmi. És akkoriban még volt ilyen, hogy a szolgálati ízét be kell tartani 30 napot, hogy a levelet írtam. Igen, volt ilyen, hogy levelet írtam valahova. És akkor írtam a Kádár titkárságra is egy levelet, és akkor ott történt, hogy kijött egy pofa, és kérte az útlevelemet. Mert akkoriban nem volt telefon, nem egy kis telefon, rendes telefon nem szólt a lakásomon. És akkor elvitte az útlevelet, és én 2 hét múlva megkaptam, és azt mondták, hogy menjek ki, és nyugodtan vegyem át. És akkor volt $120 ilyen jogdíjból pénzem, meg a stúdió kifizette a repülőjegyemet, és akkor úgy tudtam kimenni, átvenni. És jöttem haza, de hát ott az akadémián volt egy ilyen kis ünnepség, de hát azért hát az nem az. Az egészen másképp sült el. Én például azt is másképp képzeltem, mert valami nagyon ünnepélyesnek vártam, és hát az akadémia akkori vezetője adta át, és ott volt egy ilyen pezsgő, meg hát szóval egészen más volt. Szóval Itthon nem mosakodtak? Hogy tudtak Dóssai úrral? Hát én nagyon nem kommunikáltam, ők akkor odaadták, volt a Matocsi György irodájában egy ilyen kis ünnepségszerűség, és akkor kaptam meg azt a bizonyos meghívót, amit én akkor kaptam. Nem mosakodott senki, hanem még... Hát még nekik állt följebb? Hát nem állt följebb, nem, szép csönd volt. Én utána még csinálhattam egyedi filmeket, de például meg akartuk csinálni a Rabbi macskáját, egész estés rajzfilmet, amit még a Müller Péterékkel írtunk együtt, Hernádi Tiborékkel, ne? És akkor abban nagyon reménykedtünk, hogy az összejön, és akkor azt mondtam, hogy ha ez az áldozat, ez kellett jegyezni, akkor is. Tehát mi annyira hittünk abba, hogy azt mi össze tudjuk akkor hozni, és meg tudjuk csinálni, mert az is egy ilyen teljesen új perspektívát, hogy egy ilyen macska szemszögből lett volna az egész film megcsinálva. Tehát ahogy a
a macskák látják. Tehát ez egy ilyen régi bérház, ahol minden macska meg lett volna rajzolva, a Woody Allen lett volna a Rabinak a macskája, és az összes macska valami nagy karakter lett volna, Jack Nicholsontól kezdve Hackmanig, mindenki bele volt kombinálva, és lettek volna élő emberek, de hát azok ott fönn dörögnek. Hát egy macska szemszögéből nézek itt az asztal fel, hát ez egy egészen más világ. És tehát karakterek készen voltak, 2 forgatókönyv meg volt írva, volt egy hollywoodi sztori írva, egy itthoni sztori írva, mert ez egy ilyen bérházban játszódott volna, hogy minden kaszt megvan, és a Rabi, hogy a földszinten lakik, vagy első emeleten, akkor a nőgyógyásztok, minden emeleten, és a padláson élő macskák, és a pincékben élő macskák, és ezek között egy szerelmi konfliktus, jó és óriási sztori lett, tényleg egy dráma volt kikanyarítva belőle, és egy teljesen új perspektíva lett volna. Sajnos nem jött össze. Mai napig ott vannak a rajzok, de hát ehhez kellett 3,5 év, mire rájöttem, hogy egy ilyen hülye szituációban vagyok, és akkor elmentem, mint zenész. Akkor sem akartam én még emigrálni, hanem a Vörösmarty téren volt ez a koncertiroda, és akkor megtudtam, hogy csak onnan lehet kijutni hivatalosan külföldre. Ilyen szellemi terméket kiexportálják, tehát ott volt Kocsis, Ránki, cigányzenészektől kezdve, akik New Yorkban járt. Ilyen volt egy kartonja az embernek, 500 márkát fizetett havont, és ezért hivatalosan kint lehetett. És akkor mi eladtunk egy ötletünket egy német producernek, és akkor így ki tudtam menni, és akkor legális volt a dolog. Tehát akkor jöttem haza, meg minden, és én ez ragaszkodtam. Tehát az Interkoncerten keresztül gyakorlatilag külföldre. És ezt én 3,5 évig fizettem nekik, de akkor állandóan konfliktusba kerültem az Arbeitsamt Polisszal Németországban, mert minden fél évbe kellett mennem az útlevelemmel meghosszabbítani a work vizát. Hát az a német hivatalnak, az meg ki akart dobni állandóan az országból, de mivel, hogy nekem volt csak egyedül Oscar-díjam Németországban, ezért, mert ott meghirdették az én állásomat. És hogyha lett volna német, aki betölti, akkor nekem nem adnak zöld kártyát. De soha nem tudtak produkálni, ez volt a szerencsé. És akkor 3,5 év után akartam csinálni saját stúdiót, nem tudtam, akartam venni lakást, semmit, mert ezzel a magyar útlevéllel akkor hát nem lehetett semmire lépni. És akkor azt mondtam, hogy a 2 gyerek miatt most már lépek, mert és akkor a kanadaiak állandóan hívtak, hogy hát jöjjek hozzák, és akkor aláírtam egy ilyen szerződést. Nem volt csalódás Kanada? Nem, mert hát azért ezt a műfajt Amerika és Kanada, hát főleg a National Film Board, tehát ezeknek van vagy 25 Oscar-díjuk, már borzasztó, hogy milyen termék, és milyen múltja van ennek az egész animációnak. De most én ezt olyan szempontból értem, hogy ugye Németország az egy teljesen más világ. Magyarország, aztán arról ne is beszéljünk, mert szerintem itt, hogyha a magyar agyakat összeadjuk, akkor valami hihetetlen jó dolog történik. Csak mindig valahol elcsúszik, tehát szerintem szürke állományban a világon az első az ország. Csak itt veszük, mert itt van például Csupó Gábor, aki Amerikában kikerült, akivel én még együtt ültem egy szobába. És hát micsoda fantasztikus dolgot művelt ott Amerikában, animációba. Tehát engem az izgatott a szakmai része. A kulturális része persze az majd, hogy nem egy sokkot kap az ember, mert még Németországban is bárhova el lehet jutni, mindig ha van Bécsbe egy kiállítás, tehát ott mindig fel lehet töltődni. Na most, ha valaki elmegy Amerikába vagy Kanadában, hát azért ez egy 200 éves ország, hát bocsánat, hát én ha elmegyek... Történelmi múlt. Hát igen, szóval azért igen. más, tehát ott ki lehet teljesedni, tehát ki tudom adni magamból, ami van, tehát nyilván ezért is ülök most itthon, és ezért vagyok itt most is, mert a gyökereim, meg az egész ismeretségi köröm, meg mindent, szóval nekem egy ilyen kialakult ember volt, amikor elmentem, én nem, mint a fiaim. Hát erre is van egy jó példa, mert kint a kanadai ügyvédem mondta egyszer, hogy figyelj, te soha nem leszek kanadai. De mondom, hát miért nem? Azt mondja, azért nem itt jártál iskolába, azt mondja, nem itt csajoztál először, azt mondja, nem itt rúgtál be először, nem itt kapott el a rendőr először. Azt mondja, a fiaid, azt mondja, azok lesznek, az úgy fog gondolkodni, az úgy fog
viselkedne, hogy azok viselkednek. És van benne igazság, szóval ez így működik. A csalódást azt most úgy értettem, hogy a beszélgetés elején mondta, hogy amikor kimentem Kanadába és leszerződtem a stúdióhoz, és akkor reggel 9-re kellett menni, és 8 órát végig kellett ülni. Tehát azért ez az átállás a magyar nagyon szigorú feltételek, de mellette a hihetetlen majdnem azt mondtam, hogy költői szabadság, alkotói szabadság mellett, ott pedig egy teljesen zárt, kötött, úgymond profi világ volt. Tehát én erre értettem a csalódást, hogy tulajdonképpen megvolt a nagy szabadság, és mégsem volt meg. Hát igen, egy ilyen kettősség volt, de rögtön fölmértem, egy első hét után fölmértem, hogy én bármit tehetek az Oscar-díjam alatt a tóparton, ez senkit nem érdekel. Itt van ez a nagy büdös fogaskerék, én úgy hívtam, ebben most vagy beállok, és amíg meg nem tanulom, hogy ez hogy működik, ez az egész szisztém, és akkor én ezt bevállaltam, mert azt mondtam, hogy ez most, én 2 évig ott voltam ennél a stúdiónál, mire rájöttem, hogy ez az egész hogy működik, és hogy fog működni az én számomra, hogy én ebből ki akarok lépni. Mert például a National Film Boardhoz, ha elmentem volna, ott egyedi filmet csinálhattam volna életem végéig. Ott ez a laza, ott ugyanez a szemlélet, mert ott egy állami támogatásból készítik ezt a 77 a dokumentumfilmektől kezdve animációig, szóval hihetetlen pénzmennyiséget pusztítanak el, még mai napig is. De volt 2 gyermekem, és akkor rájöttem, én oda kimentem egy országba, és azt mondtam, itt meg kell csinálni most magam, mikor megszólal a telefon, és meg kell venni az első autót. Tehát ennek van egy anyagi háttere is, és azt mondtam, hogy ezért ezt beáldozom, hogy a Nelvánához beálltam 2 évre, és utána nekem egy nagyon jó fizetést adtak. Hát én elájultam, amikor azt mondták, hogy $120,000 kapsz évente egy fizetést, és a prezident hívott állandóan a stúdió tulajdonos ebédelni, vacsorálni. Nem tudtam, miért simogat, miért örülnek, és mindent teljesítette. És akkor egy év után rájöttem, hogy rajtam körülbelül majdnem $1 millió keresnek évente. És akkor azt mondtam, hogy ez egy butaság, hát én ezt még csinálom, mindent megtanulok és tájékat, és utána megcsinálom a saját stúdiómat. És ő mindig mondta, hogy kevesled a pénzt, megemeljük, de maradj nálunk, ne menj el, ne vállald ezt, hogy most ön. De mondom, én azért vállalom, mert én akkor akarok fölkelni, amikor én akarok, és akkor fekszek le, amikor én akarok, és addig vagyok benne a stúdióban, és olyanokkal fogok dolgozni, akiket majd én kiválasztok, akik ilyen hasonlóak. És nagyon sok európaival dolgoztam, nagyon érdekes. A kanadai hihetetlen tehetséges, de olyan profizmusra nevelik már az iskolába őket, hát mikor már egy gimnázium első osztályban arra tanítják a gyereket több mint 2 hétig, hogy egy rezomét hogy kell megírni a semmiből, és ő olyan, te mondtam neki, hogy miért nem csinálsz egy fesztiválfilmet, egyedi filmet? Azt mondja, nem, figyelj, én itt vagyok, én profi vagyok, én 9-től 5-ig, utána megyek a hoki meccsre, megyek a baseball meccsre, és én élem az életemet. Azt mondták rám, hogy én őrült vagyok, mi az szombat-vasárnap, én a Nelvana mellett még készítettem a saját terveimet. Azt mondták, te bolond vagy, mert egy európai az így gondolkodik. Ők profi sportolók voltak, profi rajzfilmesek. És akkor 2 év után én ezt elváltam, és úgy válogattam össze a stúdiómat, és hát akkor fele annyi filmet csináltam, mint a Nelvánánál, és ugyanolyan jól éltem, és volt úgy, hogy végeztünk egy filmet, és 2 hét múlva is bejártak az a 6 vagy 7 rajzoló, és nem volt mit csinálni, de együtt ebédeltünk, együtt hülyéskedtünk, mert azt a világot meg tudtam csinálni, amiben lényegében itt éltem. De hát aztán jöttek ezek a technikai revolutionok, amiket ott én előbb megértem, és aztán hát eljut az ember ez a bizonyos 60 fölötti időszakhoz, és akkor... Új életet kezdünk? Hát igen, amikor már a gyerekeim is elvégezték az ottani iskolát, tehát mindegyik már révbe jutott, tehát akkor azt mondja az ember, hogy hát akkor úgyis visszatér ide, onnan elindult. Nem bánta meg, hogy visszajött? Hát nem bántam meg, mert hát azért itt pedig most nem ilyen egyszerű, hogy nem itt van egyszerű. Esti vacsorák az elnökkel, azt csinálsz, amit akarsz. Jó, csak alkossál, adom évi 120,000, mit tudom én, dollárt. Igen, megmondom őszintén, hogy egy éberségben tart, mert most nyertünk egy pályázaton, van egy ilyen gyerekfilm tervünk, ilyen topikról, egy ilyen gyerek sorozattervünk, és a média
tanácsnál nyertünk egy pályázatot. Hát küzdelmes, mert most 2 évig nem volt kiírva pályázat, most végre nyertünk első epizódra, tehát hogyha így minden epizódra majd így kell pályázni, de hát és van... évenként 2-szer írnak ki pályázatot? Hát ugye? igen, ez elég macerás lesz, az nagyon elhúzódna, én meg itt küzdök ezzel, hogy ezért szeretnék dolgozni. Meg van egy egyedi filmtervem, például az Utolsó vacsora, amit még a Pannonia Filmstúdióba adtam be először, de ott elutasították akkor, és akkor én eltettem. De most, mivel egy ilyen freskó animáció lenne, tehát maga a képet megmozdítanánk, és ezzel az új technikai dolgokkal nem probléma, egy hány réteg és hogyan, szóval zseniás dolgokat meg lehet oldani vele. Erre van egy ilyen 6-7 perces kész storyboardom, és most vannak ilyen internetes szájtok is, ahova föl lehet tenni ilyen projekteket, amit hát nagyon jó lenne átvennék például itt Kelet-Európában is. Ez a Kickstart például, hogy ez Amerikában és Kanadában is van, hogy fölteszek egy projektet, 3 hónapra lehet fölrakni, megvan, hogy kell előkészíteni, hogy kell prezentálni, és be kell írni, hogy hány dollárt kér az ember a produkcióra. És akkor látja a komputeren, lehet látni minden nap, hogy hányan tettek már rá pénzt, igen. De ott egy privát ember is azt mondja, hogy $1000, mint adófizető kulturális dologra teszem be, azt leírja az adóból. És csak van egy listát kell összeállítani, hogy hány originát rajzolt, vagy hány könyvet, ha kiad belőle. Szóval, hogy mit ad ezeknek, akik a végső krediten, tehát a vége főcímen fel kell tüntetni igen. Minden adakozót. Na most 3 hónapig jön rá a pénz, hogyha nem jön össze a pénz, amennyit kért az ember, akkor automatikusan törlik a szájtról. Akkor nem volt jó a prezentáció, vagy nem olyan érdekes a projektje. És hogyha meg összejött, és esetleg több is jött össze, azzal nem törődnek, akkor többet tud elkölteni a produkcióra, mert mindenki leírja az adójából. És akkor kapja meg az összeget csak. Mert addig, ha nem jött össze, akkor visszautalják, akik elektronikus úton oda tették. De minden privát ember az adójából ezt le tudja írni. Ez Magyarországon működik? Nem, sajnos. Nem tudom, hogy és miért működés... nem. Meg lehetne ezt csinálni az internetre, igen, hogy és ott ezt rá lehet menni, Kickstart, tessék rá, hogy meg lehet mindenkinek nézni. Tehát ez ott működik. Igen. Tehát, és megvan, hogy Digit Bétán egy ügyvédi irodával kell kötni a szerződést, és megvan, hogy kell átadni a filmet, de nincs az, hogy nem tudom, milyen elszámolási szisztém, minden. Tehát kérik, fel kell tüntetni a végső krediten, és hogy amiket ő fölajánlt ezekért a pénzekért. 3 vagy 4 ilyen kategória van, hogy ki mennyi pénzt adott. Tehát azt mondom, neki, adok 10 originát rajzot dedikálva, mit tudom, a légyből. Igen. És akkor azt mondja, hogy ezért adta. Tehát ki van, ez nagyon jó találva. Tehát bárki, aki $500 is betehet erre. Mert ő leírta az adójából, és azt mondja, hogy szereplek egy ilyen vége főcímmel. Hát ezért ez nem közömbös esetleg neki. Hát pláne egy olyan ember esetében, aki Oscar-díjas, írókra, igen. Tehát millió egy dologra van, nem csak filmre van. Tehát dokumentumfilmesek föltetnek így meg. De megvan, hogy milyen prezentációt kell csinálni. Szóval tényleg kiderül abból, hogy abból mit akarnak csinálni. Tehát lehet ilyeneket. De szívem szerint, megmondom őszintén, én szeretném itthon megcsinálni, mert én lényegében az összes egyedi filmemet én mint magyarként csináltam, meg magyarként. Szóval ezek nem akkora pénzek, mint tudom, 30-35 millió forintot összeszedni egy ilyen produkcióra. Hát sokkal több pénzeket elköltenek másokra, de reméljük, hogy erre is össze fog ezt meg szeretném még próbálni, ezt az Utolsó vacsorát, és ezt a gyereksorozatot, hogyha végig tudnánk csinálni. Én meg azon fogok drukkolni még, hogy az a macska szemszögéből. Mi volt annak a címe? A Rabbi macskája. A Rabbi macskája. Woody Allen volt a Rabbinak a macskája, aki tényleg nyelveket beszélt, Talmudot idézte, minden, csak ártatlan volt a macsász. És akkor fölkerül a padlásra, és ott a ilyen régi tévédobozokban, meg ilyen régi tárgyok, ott ment a műsor, mert ott fölment az élet, és a legnagyobb francos macskában lesz szerelmes, és az lesz terhes tőle, és hát a pincébe élnek a hekmenék. Mindent ne áruljunk. Hát ez egy óriási kis sztorit lehetne ebből kikanyarítani. Na, ezt kéne föltenni erre a... Hát lehet, hogy majd megpróbáljuk, mert akkoriban még volt ez a bizonyos körfolyosós, belvárosi, gangos, keramit kockás belső udvarral, és az a pincé és az a padlás,
és akkor kértek tőlünk egy olyan sztorit, hogy legyen egy ilyen hollywoodi sztori, és akkor ki lett találva egy hollywoodi sztori is, hogy egy régi stúdió, ami elnéptelenedett, és minden sztár ott hagyta a macseszát. És ott van a Jack Nicholsontól kezdve a Michael Jackson macskájáig, és akkor ezek a macskák azokban a díszletekbe és lámpákkal és most már videókamerákkal elkezdenek filmet gyártani. Mert azt mondták, nincs jogdíj, figyelj, csináljunk filmeket. És akkor ugyanúgy meglettek a dílerök, akik árulják a filmeket, és az egész Hollywood fölfigyel, hogy kik csinálják ezeket a filmeket, mert hát macska szemszögből van minden fotózva, tehát mi egy ember szemszögből az egész más, mint a macska szem. És valami iszonyú érdekes filmeket csinálnak, tehát ott a Fred Astairenak is ott van a macsesza és akkor ez megy ez a buli, de közben ezt a stúdiót körbe rakják. Ilyen dinamita, minden, mert hát egy felhőkarcolót fognak építeni a helyére. És fölrobbantják. Mikor már a legnagyobb káosz van, mikor már dílerök vannak, és maffia benne van, meg minden, és már iszonyú káosz van, és akkor fölrobban, és ott ül az összes macska, mindenkinek csak a szeme látszik, mindenki fekete. És ott egy új chance, hogy mindenki kezdheti akkor előről. Tehát ez a nagy zűrzavarból. Épület eltűnt, de hát... Tehát van egy ilyen pozitív, van egy ilyen hollywoodi sztori is. Igen, mert jó azt mondták, étvágyat, hogy... megengedem, hogy... Igen, köszönöm. Végre falatozzá, ha már ilyen gyönyörűen megterítettünk a mai reggelire. Nagyon jó. Szóval lehetne.